Pulthoz, hiszen Lola már készíti nekünk a reggelit. Álom rántotta, mert minden álom. Álompár, álom rántotta. Ja igen, ma este az életálom lesz a Nemzetiben. Na jó, szia Lola! Kezdben csinálhatod? Hát hogy ne csinálhatnád? Jó. Mi lesz ez, rántotta sonkás? Hát én hagymásra gondoltam, de sonkás is lehet, hogyha úgy gondoljátok. Jó, szoktál főzni? Nem. Akkor ezt csak a kedvünkért csinálod? Igen. Egyáltalán csináltam már rántottát? Csináltam már. Jó, büdös lesz most a kezed a hagymától, nem Jó baj? az a kukorica, amit rántottál ide. Na mesélj, mi van a lemezzel? Most hát a lemez már kész van. Aha. Hát 11 dal van rajta, ugye Rakoncai Viktor, ő a zenei producer, Unik együttes. Lőd be az egészet. Jó, csak nem akarom, hogy lássam. De akkor segítesz nekem. Persze, hogy segít. Nagyon sokan írtak a lemezre dalt, és hát tényleg én már felénekeltem, az én részemmel kész vagyok, és meg csak a többi dolog jön. Lola, rólad mit kell tudni? Tehát, hogy mióta énekelsz, mindig ez volt az álmod, hogyan fedeztek föl? Mert hát azért nem mindenkinek egyértelmű, hogy te ki vagy. Körülbelül 10 éve énekelek, szóval azóta... Tehát nem is vagy annyi idős még? Dehogy nem, hát már 17 éves elmúltam. 10 éve énekelek, és hát igazából így gyerekfesztiválokon kezdtem. Külföldön nagyon sok versenyen voltam, közben pörögünk. Hogy kezd bekapcsolni? Várj egy kicsit. Én már felraktam 9-esre. Akkor az mindjárt beíszik. Gyerekfesztiválokon kezdtem, és hát igazából onnan jutottam el ideig, szóval külföldön sokkal többet énekeltem, mint itthon, és hát most volt egy olyan lehetőségem, hogy tényleg készülhetett egy lemez. Milyen vonalat képviselsz majd te Magyarországon a női előadók közül, mondjuk, hogyha külföldi előadókhoz lehetne hasonlítani? Hát nem mondom, hogy tényleg lehetne így, nem tudom igazából, hogy kihez lehetne hasonlítani. Popposabb, igen, popposabb. Britney-sebb. Nem, Britney, szóval mindenképp. Nem, hát nagyon sokáig Elizével hasonlítottak össze. Kihez? Elizé. De szerintem azért most már ez úgy kiforta magát ez a dolog, hogy most már mondhatom azt, hogy kicsit egyedi. Te Lolás vagy, és az is marad. Egész reggel fogsz nekünk énekelni, ugye? Igen, 4-szer fogok nektek. 4-szer? 4 csoda számot. Ezek táncolható számok? Hát van lassúdal is, gyorsabbdal is, mindenképpen táncolhatom, mert hát ugye fiatal vagyok, nem ez a nagyon lírikus személyiség, úgyhogy mindenképpen táncolhatom. És kiket célzol meg ezekkel a dalokkal? A saját korosztályodat, vagy azért egy kicsit jobban szeretnéd? Hát az álomtánccal kezdtünk, ugye, ami egy olyan dolog, házi buli, idősebb korosztály számára is mond valamit, úgyhogy azt láttam, szerintem... az jó pofa volt, azt láttam a klipet. Köszönöm szépen, igen. Úgyhogy így az idősebb korosztályt is igazából megcéloztuk ezzel, nem tudtuk, hogy mi lesz, de nagyon jól vették, és tetszett neki. Lola, ennyit tudtam segíteni, jó, még azt mondom, hogy kockákra rád föl a sonkát. És valaki kapcsolja be ezt. És valaki segítsen nekünk, hogy meg tudjuk elindítani a rezsót. Jó kísérletek vannak, október 18-a van, kedden reggel, és a nagyon hűvös, hozzánk csatlakozott Gerendás. Már itt van Gerendás Péter is. Jó reggel. Annyit azért jegyezzünk meg, hogy utána Lola még csak 17 éves, ezért nem feltétlen kell neki még tudnia főzni, hogy egy kicsit átvettük a dolgot. Tehát sikerült beüzemelnünk a izét, rátettük ugye a kis vagy zsiradékot, vagy olajat, abba beletettük, jobb, apróra kellett volna vágni egy picit jobban a hagymát, de semmi baj. Ezt egy picit megfonyasztjuk, utána majd beletesszük a sonkát, jól átforgatjuk, aki akarja tetszés szerint ízesíti, és aztán rányomjuk a tojást, ennyi. És akkor megvan a sonkás tojását. Péter, mit készítesz nekünk? Kukoricaleves? Igen. Ez a kukoricaleves, ugye egy ilyen, abban az az érdekes, hogy általában a főzésben az érdekes, hogy az ember mindig kicsit hozzáteszi az ötleteit, szóval improvizál. Így van. Úgyhogy először a bátyáméknál, az én drága angyal virág bátyámnál ettem kukoricalevest először, és hát aztán mindig egy kicsit fejlesztettem a ebben majd bővebben is belemegyünk, mert vissza kell majd kapcsolnunk. Szóval egyáltalán reggeli készítéssel te hogy látsz, hogy népes család van, nagyon sok gyerek van, hála a jó égnek. Te szoktad készíteni a reggelit, vagy az asszony? Hát ugye a reggeli az általában a kakaóipari kongresszus főtitkára szokott lenni, úgyhogy ez különösebb előkészítést nem igényel. Én ilyen rajtaütésszerűen szoktam főzni. Kikapcsolt téged a főzés, meditálás is? Tehát olyankor egy picit... Szeretek. Nem a munkáddal foglalkozol? Szeretek főzni, mert az is ugye egy nagyon kreatív tevékenység, és mondom, én sosem főztem kottából, tehát mindig vigyázok arra, hogy saját kútfőmből merítsek, mert hát az a legnagyobb élvezet, hogy az ember mindig máshogy csinálja. Igen, mindjárt kiderül, hogy hogyan csinálod a kukoricalevest, de gyorsan van 2 felhívás. Az elsőt már mondom is, én a Magyar Vöröskereszt nézőink segítségét kéri.
Kérjük, jelentkezzen véradásra. Önnek csak 20 perc az életéből, másnak maga az élet. Információk a www.veradas.hu weboldalon, illetve a Magyar Vöröskereszt szervezeteinél. Van egy kutyus, nem sokára megmutatjuk a képét, remélem most meg fogjuk tudni. Tehát a képen látható kutyus 5 hónapos fiú Suki névre hallgat, minden oltást megkapott, jelenlegi gazdája nem tudja tovább vállalni a gondozását, ezért a vidám pajkos kutyus új gazdit keres. Lehetőleg olyan helyet, ami kertesház, mert most is kertesházban él, és nagyon mozgás igényel, puli méretű, és ennél nem is lesz nagyobb. Tehát akinek tetszik Suki, az telefonáljon és vigyen haza, hogy neki jó karácsonya legyen, mert mindjárt karácsony van. Rendicsek, mi átvettük Lólával ugye a sonkás tojásrántott készítésének apró mozzanatait, most mi félrevonulunk, átadjuk a konyhát Péternek, aki neki áll majd a kukoricalevesek, most azonban jöjjön Palotás Petra és a 400 000. Jó kukoricás. Így van. Na, hogyan kezdjük hozzá? Van egy ilyen speciális életveszélyes szerszám, nagyon kell vigyázni vele. Az ember így rátámaszkodik a jó kis fokhagymára, és akkor úgy kell hozzákezdeni, hogy kicsit agyon nyomni a drága jó fokhagymát. Egy héjas tud mindenestől? Először így támadunk. És a bátyák találmánya, az a kukoricaleves, vagy ő is látta valahol? Szerintem ez valószínűleg távol-keleti lehet. Aha. Tehát ő is. És akkor így könnyedén ki tudjuk szedni a kis huncutot a tokjából. Aha. Így kezdjük a dolgot. Nem, ez itt nagyon jól lehet vágni, úgyhogy ez teljesen szuper. Az már itt van előkészítve. Tehát így egy kicsit kihámozzuk a dolgot, és akkor itt nekiállunk a jó kis vagdosás ügyeknek. Így ugye vigyázunk a két azért kezekre. nagyon szakavatott vagy. Hát rutin, a rutin. szépen. Ugye sok gyermek miatt az ember... Ezt soha. A gyerekek kajolnak, nincs mese. Ők szeretik ezt a kukoricalevest? Nagyon szeretik, ez általában a gyerekeknek nagy kedvence. Mondjuk el hozzáadandókat. Igen, tehát így indítottuk a dolgot, oda tesszük a drága jó kis edénykét. Igen. És akkor vaj úgy kezdjük a vajjal, ezt megolvasztjuk. Igen. Igen. És akkor így az egész, tulajdonképpen egy ilyen kicsit ilyen fokhagymás rántásra hasonlít ez a dolog, tehát ugye ez a magyar konyhában is nagyon előszeretettel szerepel. Ez egyébként egy távol-keleti hölgy mutatta nekem ezt, méghozzá Fülöp-szigetekről származó hölgy, hogy kell ezt a drága jó kis fokhagymát ilyen könnyedén és gyorsan. Addig, míg Péter a fokhagymával bajlódik, gyorsan elmondom a játékot, mert hogy az is van nekünk. 18-án kedden reggel, és a menü kukoricaleves egy kis tojásrántottával. És vallomásra tartozom, Lola igenis tud tojásrántottát készíteni. Aki ennél szebbet csinál, annak gratulálunk. Nos, hogy áll a leves? Mert elég nehezen melegedik, azt mondtad. Még van időnk rá. Most már nagyon kész. Célegyenesben vagyunk? Igen. Mi került bele akkor? Ugye mondtad, hogy ilyen fokhagymás, Vaj, fokhagyma. rántás. Igen, a nagyon fontos része koriandor, egyik ifjúkori találmány, korianderre magyarosította a nevét. Ez nagyon fontos dolog. Tehát ez az is benne van. Kókusztej van benne, hogyha jól tudom. Kókusztej, igen, az nagyon fontos szintén. És rendes tej. Rendben. Nem sokára beszélgetünk, hogy miért is jöttél be, Péter, mert természetesen nem kukoricalevest főzni. Most azonban át kell adnunk a szót Palotás Petrának, itt van már Horgas Eszter, reméljük megérkezik Hétling István is. 400 000 forintot lehet nyerni. Petra, tiéd a szó!